A Vajdaság Erdei Közvállalat 395 kilométeren illetékes a halászatot, illetően a Studva, Száva és a Duna folyókon, ezért törvényes kötelessége, hogy évente 3,5 kg halivadékot vásároljon és ezekbe a folyókba beleengedje. Ebből kifolyólag a mai napon egy akciót hajtottunk végre, mégpedig az apró halat és a halivadékok megmentését a Duna árterületéről. Egy hónappal ezelőtt volt egy hasonló akció a Zóbédi lápon. Tehát itt a Duna árterületén vannak olyan mélyedések, tavak, lápok, fertők, kanálisok, holtágak, amelyek ideálisak a hal ívásra és a halak fejlődésére, viszont a hirtelen melegtől leesik a vízszint, ezek az apró halak és halivadékok ott ragadnak, az oxigén hiányba pedig megfulladnak. Ma hálóval ugye befogtunk ezekből a lápokból nagyon mennyiségű kis halat és halivadékot, és egy mozgatható medencével elszállítottuk a Dunába és beengedtük a Dunába őket. A halak nagyobb méretűek voltak, már rendeltetésszerűen júniusban kell ezeket az akciókat végrehajtani, de akkor magas volt a Dunának a vízállása, és akkor nem lehetett, így most nagyobb halak kerültek megmentésre. Ezeket az akcióknak a végrehajtását tökéletesítsük, akkor úgy tervezzük, hogy lehet, hogy ez idővel fel tudja cserélni a halvásárlást a mesterséges tavakban elállított halivadékok helyett. Most a Péterváradi Kaboli speciális rezervátumban tartózkodunk. Ez egyik legnagyobb mocsaras rezervátum a Duna árterületén, körülbelül 5900 hektár területen fekszik. Ebben a rezervátumban találhatunk 90 ilyen horgászati területet, álló területet 380 hektárt, hogy ezek a tavak, lápok, fertők, valamint 38 km holtágat és kanálist. Ezekből a horgászati vízterületekből mentsük meg a kis halat és apró halat, és helyezzük át a Dunába. A következő akciók a Zapatini réten, majd a Monosterszegi réten és a Deliblátói homokpusztában fognak végrehajtódni.